Legutóbb kicsomagoltuk, összeszereltük és bemutattuk a Szovol SV8 Maxot. Vajon a tűzpróba? Na jó, nem szó szerint, csak az első tesztnyomatokkal. És hadd mondjam el, ez a béta egység bedobott néhány komoly csavarlabdát, az őrülten magas hőfoktól kezdve egy klipper összeomlásig a sisak nyomtatása közben. Lássuk, mi romlott el, mi működött és hogyan javítottuk ki. És ha már arról beszélünk, ami igazán bevált, van egy olyan fejlesztés ezen a Maxon, ami minden béta nyűg ellenére gyorsan az abszolút kedvencünké vált az eredeti SV8-hoz képest. A végén elárulom mi az, de addig is tippelhettek, ahogy haladunk. Ha új vagy itt, üdvözöllek! Én Gergó vagyok, és a Gergó Print 3D-t nézed, a YouTube csatornánkat, ami leginkább családi kalandjainkról szól a 3D nyomtatás és lézervágás világában, főleg Levivel, a kis unokaöcsémmel. Ahogy az előző 100 videónk, úgy ez is gondosan válogatott fordításra kész feliratokkal és részletes fejezetjelzőkkel készült, hogy teljesen otthon érezd magad. Lehet, hogy acélidegekre lesz szükséged, hogy túléld az összes drámát ebben a videóban. Ismét hadd szögezzem le az elején, ez egy béta egység, tehát a sorozatgyártott gépek eltérhetnek, és valószínűleg el is fognak térni ettől. A legalapvetőbb tesztnyomatoktól kezdve egészen a nagy, funkcionális és dekoratív tárgyaikig fogunk eljutni. Mivel még nincs burkolatunk, enclosure, a magasabb hőmérsékletű anyagok egyelőre ki vannak lőve, így maradtunk a PLA és PETG mellett, és a hamarosan érkező, továbbfejlesztett filamentadagoló rendszer nélkül a flexibilis anyagok, mint a TPU szintén váratnak magukra egyelőre. De még ezekkel a korlátokkal is tönkre fogunk tenni egy hatendet, véletlenül megkarcoljuk az asztalt, kidobunk egy jó adag hibás alkatrészt, és közben szoftveres és hardveres módosításokat is végrehajtunk. Készen állsz? Vágjunk bele! És ha már a beszállásnál tartunk, a Szovol ma indítja el az SV08 Max előrendelését a Kickbooster platformon keresztül. Ez azt jelenti, hogy esélyed van elcsípni egy hihetetlen Early Bird vagy akár Super Early Bird áron. Ha felkeltette az érdeklődésedet a gépben rejlő potenciál, még ezekkel a béta kalandokkal együtt is, amint mindjárt látsz, a leírásban található Kickbooster linkjeink használata az előrendeléshez egy fantasztikus módja annak, hogy támogass a Gergó Print 3D-t, neked pedig semmibe sem kerül pluszba. Ne feledd, ez az egész béta tesztelés pontosan azért történik, hogy a végleges sorozatgyártott modell a lehető legkiforrottabb legyen mindenki számára. Most pedig kezdjünk bele az első talán leghírhetett tesztnyamattal, a 3D Benchy-vel. Ja, biztos nem vagy lenyűgözve ettől. Egy 11 perces 3D Benchy geekódja ott volt a mellékelt USB drive-on, de ahogy volt, egyszerűen nem nyomtattok ki rendesen. Súlyos alulextrudálási probléma volt. Annyira súlyos, hogy a modell ketté tört még mielőtt befejezte volna a nyomtatást. Az a nyomat biztosan nem fogja eladni a Max-et. Valami egyértelműen nem stimmel. Miután ellenőriztem az extruder feszességét, ami rendbelevőnek tűnt, újra megpróbáltam ugyanazt a G-kódot kinyomtatni, de ezúttal elkezdtem emelni a Nazol fúvóka hőmérsékletét. Az eredeti teljesen normális 230 fokról felemeltem 235-re, majd 240-re, végül 245-re, ahol már kezdett jól kinézni a dolog. Harmadik próbálkozásra pedig módosítottam a G-kódot, hogy már az első rétegtől kezdve ezzel a 245 fokkal induljon. Beta tesztelő kollégám 3D Print Demon ugyanebbe a rejtélyes problémába futott bele a hatendjével, úgy tűnik sokkal magasabb hőmérsékletet igényel a szokásosnál, különösen azoknál a filamenteknél, mint a PLA, amik sok hűtést igényelnek. Az edzett acélfúvókák alacsonyabb hővezető képességén túl a mi elméletünk az, hogy ezeken a beta egységeken a tárgyhűtő ventilátorok talán túl magasra vannak célozva, és túl sok hűtőlevegő érheti a fúvóka olvadási zónáját. Más tényezők is szerepet játszhatnak, de ahogy látni fogjátok a többi tesztnyomatnál is, a nyomtatási hőmérséklet egyszerű felemelése visszatérő megoldás lett. Ha aggódsz, hogy ez a hőmérséklet különbség rontani fogja a nyomtató 350 fokos maximális képességét a magasabb hőmérsékletű filamenteknél, gyanítom, hogy azokat kevésbé fogja érinteni, mivel általában kevesebb tárgyhűtést igényelnek, ami csökkenteni fogja ezeket a mellékhatásokat is. Ahogy az előző videómban említettem, láttad már egyébként,
át kellett ültetnem a hátsó tárgyhűtőt az SV08-amról, mert erről a konkrét béta egységről hiányzott. Amikor 3D Print Demon elemezte az eredeti hűtőt a saját gépén, észrevettük, hogy az 10 mm-rel lejjebb van pozícionálva a maxon. Szóval szerintem ennek a hűtési problémának a megoldására talán olyan egyszerű, mint az első tárgyhűtő enyhe újratervezése, hogy az is 10 mm-rel lejjebb célozzon. 3D Print Demon egyébként megmérte a fúvóka hőmérsékletét, és azt találta, hogy következetesen alacsonyabb volt a beállított értéknél, de erről valószínűleg ő többet fog mesélni a saját videóiban és tesztjeiben. Kíváncsi lennék te véleményedre is, írd meg a kommentekben alul. Ami meglepő, hogy a Max túlhegye, nyomtatófeje megegyezik a szóval Zero-éval, aminek semmi gondja nem volt a PLA és PETG nyomtatásával a szokásos hőmérsékleteken. A Zero-nak még hátsó tárgyhűtőre sincs szüksége a túlheaden, köszönhetően annak az erős hátsó függönyventilátornak, szóval nem vagyok teljesen biztos benne, hogy mit kellene egyáltalán megváltoztatni a Maxen. Ahogy hamarosan látni fogjátok, egy csúnya dugulás és egy kis saját ügyetlenségem miatt át kellett cserélnem a komplett hotendet is az Zero-ról, annak ellenére, hogy annak a hotendnek részfúvókája van, jobb hővezető képességgel, a magasabb hőmérséklet igénye megmaradt. Ez azt sugallja, hogy valószínűleg nem hibás fűtőelemről vagy termisztorról van szó, mivel azok is a Zero-ból jöttek át, és spoiler alert, a hotend cseréjének más következményei is lesznek, szóval maradjatok velünk. Most pedig 3 másik fontos szempont. Először is a sorozatgyártott egységek tesztelői nem említették, hogy magasabb fúvóka hőmérsékletre lenne szükség. Én sem kaptam még meg azt a frissítő csomagot, amit a Sovol küld nekünk, hogy béta egységeinket a sorozatgyártottakkal egy szintre hozza. Szóval még nem dőlt el véglegesen, hogy ez a probléma lesz-e a végső változatban. Másodszor, ez az egész hőmérséklet ügy lehet, hogy sokaknak nem is lesz probléma, különösen, ha amúgy is tervezitek lecserélni a toolheadet. A továbbfejlesztett CAN bus adatkábel a toolheadhez rengeteg lehetőséget nyit meg Voron-kompatibilis toolhead dizájnok számára, nem is beszélve a Bontech Index szerszámcserélőjéről, amit sokan ígéretes fejlesztésnek tartanak. És végül, még ha semmi sem változik, és magasabb fúvóka hőmérsékletre van szükség, úgy tűnik, nincsenek káros mellékhatásai a hőmérséklet egyszerű növelésének. Ha megnézzük azt a harmadik 3D Bench-it, valójában egész jó lett egy 11 perces nyomathoz képest, a rétegmagasság 0,25 mm, a hűtés egész jónak tűnik, pedig ekkor még észre sem vettem, hogy hiányzik a hátsó hűtőm. El tudom képzelni, hogy még jobb lenne, ha az is működne. Amire igazán fel szeretném hívni a figyelmeteket, az az, hogy milyen sima lett ez a Benchy. Egy rendes input shaper kalibráció után teljesen rezonanciamentes, ringing free, és ami különösen érdekes, VFA, vagyis Vertical Fine Artifacts, függőleges finom hibák sincsenek. Neked is tetszik, ahogy sikerült? Ugye? Ha igen, nyomnál egy tetsziket a videónkra is, nagyon sokat segítene nekünk, látni fogjátok, miért érdemes ezt a VFA dolgot megemlíteni, ahogy haladunk a többi nyomattal. Az első Benchy siker után sajnos egy jó adag időt elpazaroltam azzal, hogy megpróbáltam pótolni a hiányzó hátsó tárgyhűtő ventilátort, nem volt kéznél a szükséges 30-10-es ventilátor, így arra gondoltam, miért ne próbálnám meg újra tervezni azt a ventilátor burkolatot, amit a Sovol közzétett az SV8-as GitHub repójában. Az volt a tervem, hogy lejjebb viszem 10 mm-rel, és átméretezem, hogy passzoljon egy 40-10-es blower ventilátorhoz, ami viszont volt nekem. Nos, ez a fényes ötlet nem csak teljes zsákutcának bizonyult, de még a gyönyörű PEI lapomat is megkarcolta, bár, ahogy látni fogjátok, ez nem teljesen csak az én hibám volt. Látjátok, a nagy probléma azzal, hogy megpróbáltam beerőltetni azt a nagyobb ventilátort, az volt, hogy zavarta a nyomtató homing nullpontra állás szekvenciáját, és ha a nyomtató nem áll nullpontra rendesen, akkor rossz helyen próbálja meg elvégezni a fúvóka tisztítási eljárását. Na most ez normál esetben nem lenne óriási katasztrófa, a fúvóka tisztító lapocska nem lenne egy teljes milliméterrel az asztal felülete alatt pozícionálva. Szóval ez a csúnya karcolás, amit itt láttok, pontosan ott hitte a nyomtató, hogy a fúvóka tisztító van.
Basszus, ez őszintén szólva egy potenciálisan elég csúnya tervezési hiba. Egy homing probléma nem kellene, hogy kárt tegyen ebben a gyönyörű és higgyétek el nehezen beszerezhető PI rugó acéllapban. Szerencsére 3D Print Demon összedobott egy tökéletes és szuper egyszerű megoldást, annyira egyszerű, hogy a sorozatgyártott egységek talán már ezzel a módosítással fognak érkezni. De ha nem, mindenképpen érdemes megfontolnotok, hogy magatok megcsináljátok. Egyszerűen emeljétek meg a fúvókat tisztítót kb. 1 mm-rel, egy-két alátét segítséggel, aztán módosítani kell a fúvókat tisztító makrót Clipperben, hogy 1 mm-rel magasabban végezze a tisztítást, biztonságosan az asztal felülete felett. Ezután a meglehetősen drága kitérő után, aminek a költségét kedvesen a Szovol által, mivel küldenek egy új PI lapot, köszönjük Szovol, kölcsön vettem a hátsó tárgyhűtőt a normál SV08-amról, aztán nyomtattam hozzá egy továbbfejlesztett tartót, amit úgy terveztem, hogy 10 mm-rel lejjebb üljön, ESA-ból fűtött kamrás Chiditech Q1 Pro nyomtatómon, ami ideális magas hőmérsékletű filamentek nyomtatásához. Ezzel a továbbfejlesztett hűtéssel végre a helyén neki fogtam ennek a magassági tesztnek. De 459 mm-nél le kellett állítanom, mert a Y-tengely kábelvezető lánca, drag chain elkezdett ütközni a filament útjával, de nem aggódjatok, ez csak ennek a béta egységnek a furcsasága az ideiglenes filament adagoló megoldás miatt. Hamarosan megkapjuk a frissített adagoló rendszert, ahol a filament kb. 50 mm-rel magasabban lép majd be, így nem lesz veszélye annak, hogy a gantryvel mozgó hídszerkezet ütközik. Még egyszer ki szeretném emelni ennek a magas tesztárgynak a kiváló felületi minőségét. Elég éles ellentétben áll azzal, amit néhány következő nyomat mutatni fog. De mielőtt belevágnánk azokba a másik nyomatokba, egyszerűen muszáj volt nyomtatnunk valamit, ami igazán kihasználja ezt a fantasztikus, hatalmas nyomtató felületet. Fogtam a kedvenc low poly fekete párduc modellünket, N-Barb 01-től, és felnagyítottam egy elképesztő 600 mm-es hosszúságúra, ez nagyjából a legnagyobb, amit átlagosan elfér ezen az asztalon. És csak nézzétek meg az első réteget, a Z-offset kalibráció és az automatikus ágyszintezés, ABL hibátlanul működik itt. Lehet, hogy ez a kedvenc funkciók ezen a nyomtatón? Ez a nyomat rengeteg fa támasztékot tartalmazott, ami egyben remek tesztje is volt a nyomtató mechanikai és általános megbízhatóságának. Nem siettettem, szóval PLA-ból nyomtattam az Orca Slicer gyári profiljában levő alapértelmezett nyomtatási sebességekkel, 21 köbmilliméter/másodperc térfogatárammal, volumetric flow. Az egyetlen változtatás a fúvóka hőmérsékletét felnyomtam 245 Celsiusra, összhangban a korábbi tapasztalatainkkal 3 fal és Lightning villám infőt használtunk, kivéve azt a részt, ahol a farok a testtel találkozik. Erre a kritikus területre 15% 3D Honeycomb mégsejt infilt adtunk egy gömb alakú módosítóval, Spherical Modifier, a slicerben az extra erősség érdekében. Egy dolgot érdemes megjegyezni, a gyári profilok következetesen alábecsülik a nyomtatási időket. Ez kb. 19 órásra becsülte, de végül kerek 21 óra lett belőle. Ennek ellenére nagyon elégedett vagyok az eredménnyel, a támasztékok viszonylag tisztán lejöttek, és a nagy lapos felületek lenyűgözően simák és hibamentesek. Rendben, következzen valami azzal a gyönyörű selyemfilamenttel, amit a Szovó küldött a géppel, kezdve ezzel a mozgatható Articulated Róka modellel, Saber 3D-től. Egy ilyen mozgatható modell remekül teszteli az áramlási sebességeket, flow rate, és a nyomtatási hézagokat, clearances, bár 200%-os nagyításnál ezekkel a hézagokkal hát nem igazán kellene problémának lennie. Gyönyörűen kinyomtattam. Viszont itt egy érdekes megfigyelés, pontosan ugyanezt a G-kódot később részfúvókával nyomtattuk, úgy sokkal csillogóbb eredményt adott ezzel a szép háromszínű filamenttel, ez valószínűleg a réz jobb hőátadásának köszönhető, ezt a különbséget majd a sisak nyomtatásánál is látni fogjuk. Ez a hatalmas nyomtató felület azonban nem csak óriási egyedi nyomatokhoz jó. Sorozatgyártásra batch printing is hihetetlen előnyös. Például nemrég nyomtattam egy egész sereg ilyen mozgatható gyíkot egy közelgő gyerektábor vásárára. Ezen az SV08 Maxon 31 darabot tudtam kinyomtatni egy menetben. Hogy
kontextusba helyezzük, az eredeti SV08-am a maga 350x350-es asztalával, csak úgy, mint a Creality K2 Plus, csak 15 darabot tudott volna kezelni ezekből, fele annyit. És egy nagyon elterjedt 256x256-os nyomtató, az mindössze 6 GB-nál tetőzne adagonként. Szóval ez a hatalmas asztal óriási időmegtakarítást jelent, és lehetővé teszi, hogy igazán maximált a felügyelet nélküli nyomtatást. Ez hihetetlenül hasznos lehet később a többszintű nyomtatásnál is, segítve a purge hulladék optimalizálását, amikor sok alkatrészt nyomtatsz. Az, hogy megbízhatóan használhatjuk ezt az egész hatalmas felületet ilyen sorozatnyomtatásokhoz, óriási plusz. Hogy ez a legnagyobb plusz? Talán az egyik esélyes a kedvenc fejlesztésünkre. Meglátjuk. Rendben, ideje nagyot alkotni, de a nagy nyomatok nagy gondokkal járhatnak. Ezt a népszerű mandalori sisak modellt, The Broken Nerd 83-tól szájszeltem fel a Thingiverse-re, 16 órás nyomtatási időt célozva. De elég hamar újra kellett indítanom az első próbálkozás után. Ha jobban megnézitek, ennek a modellnek csak 2 apró pontja érintkezik ténylegesen az asztallal. A többi ilyen szorosan illeszkedő snap támasztékokon nyugszik, és lenyűgöző módon a kupola belsejébe egyáltalán nem is kell támaszték. Az első menet során az egyik ilyen apró érintkezési pont viszont nem tapadt le eléggé. Szóval le kellett lőnünk, extra figyelmet fordítottunk a PEI felület tisztítására, a jól bevált 99%-os izopropil alkohollal, csak a szagát ki kellene bírni, és a második próbálkozás már sokkal szebben indult. Nos, van néhány másik viszonylag drága gépem, amivel össze tudom hasonlítani, és igen, a felületi minőség lehetne jobb, de egy ekkora méretű és sebességű nyomtatótól ez mindenképpen elfogadható. Nem látok nyilvánvaló csíkozódást, banding vagy VFA-t a sima függőleges felületeken, kivéve persze a középső nyílás szoros támasztékain, ahol a nyomtatási minőség nem igazán prioritás. A háromszínű filament néhányszor megcsavarodott a nagyon hosszú úton a spulnitól az extruderig, ez okozza azokat az érdekes színváltásokat, amiket láthattok. És bármit is próbáltunk az Orca Slicerben, egyszerűen nem tudtunk megszabadulni ettől a 2 hülye vékony támasztéktól, amik egyébként is hamar összeomlottak. Ez némi kóbor extrudáláshoz vezetett a 2 fülrész közelében, de szerencsére azt a törmeléket elég könnyű lekaparni a végén. Néhányan talán észrevettétek ezt a felső panelt, ez valójában csak egy darab régi választási plakát, építettem már komplett burkolatot ilyesmiből, nézzétek meg azt a videót, ha érdekel. Ennek itt most főleg az a célja, hogy ideiglenes porvédelmet nyújtson a szabadon levő lineáris síneknek, nem szuper hatékony, de jobb a semminél, amíg megjön a igazi burkolat, és egy praktikus hely könnyű dolgok tárolására a nyomtató tetején. A másik ideiglenes kiegészítés, ez a 2 szorító, amivel a nyomtatót ehhez a 700x700 mm-es asztalhoz rögzítettem, ami egyébként épp hogy elég nagy. Tudom, rezonancia csillapítás szempontjából nem ideális, ez is csak egy újabb átmeneti megoldás, amíg nem tervezek és nyomtatok néhány TPU lábat, hogy megakadályozzam ezt a szörnyeteget abban, hogy megpróbáljon leugrani erről az IKEA dohányzó asztalról. Haladtak a dolgok, de aztán a középső támasztékok egyik oldala összeomlott és hozzáért a nyomtató fejhez. Szerencsére a felkunkorodott darabok egyszerű visszahajlítása és lecsípése elkerülte a további bajt, és a támaszték később még helyre is állt. De nem sokkal ezután az egész nyomatnak kellett helyreállnia valami sokkal ijesztőbb dologból. Még ébren voltam, a szomszéd szobában levő irodámban dolgoztam, amikor hirtelen észrevettem a megszokott nyomtatási zaj hiányát, a ventilátorok leálltak. Átsiettem megnézni, és valóban a Clipper összeomlott egy asztalfűtés ellenőrzési hibával, leállítva a nyomtatást 11 óránál a 16-ból. Az asztal viszont tapintásra még mindig hőmérsékleten levőnek tűnt, szóval alkalmaztam a klasszikus IT crowd megoldást, kikapcsoltam, majd újra be, remélve, hogy az áramkimaradási helyreállító, vagyis a PLR, nos, helyreállít. És igen, újraindításkor megkérdezte, hogy akarom-e folytatni a hívást. Continue calling, érdekes fordítás, ennek a beta szoftvernek elég sok ilyen nyelvi furcsasága van a kijelzőn.
Láthatjátok, hogy az asztal ekkor mindössze 2 fokkal volt a cél nyomtatási hőmérséklet alatt. A szoftver gyönyörűen magára talált, folytatta az asztal 65 fokra tartását, majd először 160 Celsiusra melegítette a fúvókát, ami a PLA olvadáspontja felett van, mielőtt elmozdította volna a fejet arról a pontról, ahol megállt. Gyorsan lecsíptem, majd később egy lapos fogóval megtisztítottam azt az érintkezési pontot. Ez a 160 fokos előmelegítés kulcsfontosságú a PLA esetében, de lehet, hogy nem elég a magasabb hőmérsékletű filamentekhez. Remélhetőleg a PLL rutin elég okos ahhoz, hogy ezekhez igazodjon, de ezt még nem teszteltük. És azoknál a magasabb hőmérsékletű anyagoknál egy burkolat ajtajának kinyitás egy ilyen gumó eltávolításához vetemedést is okozhatna, ami másik katasztrófa. De mivel itt PLA-t nyomtattunk, a PLR rendben haladt. Ahogy valószínűleg észrevettétek a helyreállítási folyamat során, a Toolhead ezután csak X és Y irányban végzett homingot. Ezekben a végállás kapcsolókban, end-stop levő mikrokapcsolók sokkal pontosabb pozicionálást tesznek lehetővé, mint az eredeti SV8 szenzor nélküli homingja, ami jelentősen kisebb vízszintes eltolódást jelent a nyomtatás folytatási pontjánál. Na most, vagy a szoftver egy réteggel túl lent folytatta, vagy a motorok süllyedtek egy kicsit a csillapítók ellenére, mert rengeteg kaparás volt és körömrágás az én részemről a folytatás első néhány rétege során. De a masszív első réteg tapadás kiváló alapnak bizonyult, és a nyomat túlélte a katasztrófát egy alig látható vonallal, ami szerencsére még illik is a sisak dizájnjához. Egy szilárd alap, lehet, hogy ez a titka a kedvenc fejlesztésünknek, a Maxen. Találgassatok tovább, a végén persze el fogom árulni. Minden izgalom után lefeküdtem aludni, nagyon remélve, hogy a fűtés ellenőrzési probléma nem fog újra előbukkanni a nyomtatás hátralévő részében. Arra ébredtem, hogy az utolsó milliméterek kerülnek a helyükre ezen a most már majdnem tökéletes nyomaton. Ezzel a nem kívánt közjátékkal a 16 órás nyomat végül 17 órát vett igénybe. Az egyetlen igazi veszteség a timelapse felvétel volt, mivel csak a helyreállítás utáni rész renderelődött. De a döntő fontosságú, hogy ez az élmény végső soron növelte a bizalmamat az SV8 Max általános megbízhatóságában, és abban, hogy képes kezelni a váratlan problémákat. Klassz, ugye? Ha neked is olyan érdekes volt ez a helyreállítás, mint nekünk, és szeretnél többet látni ezekről a Szovol nyomtatókról, kérünk, te is legyél klassz, és nyomj egy lájkot, és iratkozz fel. Hatalmas köszönet, ha már megtetted. Maga az asztalfűtés jól méretezett, mindössze 10-30%-os teljesítményre van szüksége a 65 fokon tartáshoz, tehát a hiba nem alulméretezett fűtés miatt volt, miután átbeszéltük a Szovol csapattal, kissé módosítottuk a Verify Heater beállításokat Clipperben, hogy egy kicsit nagyobb mozgásteret adjunk neki, miközben továbbra is biztonságos marad. Ezeket az új beállításokat azóta több egész napos nyomtatással teszteltük, némelyik esetében még magasabb asztalhőmérséklettel is, és mind mentes volt ettől a konkrét problémától, bár másoktól nem teljesen, ahogy mindjárt látni fogjátok. Valódi katasztrófa akkor történt, amikor ennek a mandó sisaknak az utolsó néhány alkatrészét, a fülrészeket nyomtattuk. Az első adag többnyire rendbe lement, csak egy darab vált le és hibásodott meg. A Clipper Extrude objektum kizárása funkciója tökéletesen végezte a dolgát, és egyszerűen folytattam a többi nyomtatását. Amikor azt az egy hiányzó darabot nyomtattam újra, egy ártatlan hiba, vagy talán nem is hiba, inkább egy balszerencsés események sorozata történt, kifogyott a filament, de a legvége beakadt a filament kifogyás érzékelő runout szenzor bejáratánál, és nem aktiválta az érzékelőt. Ez egy egész sor problémát indított el, ami végül a hatendem teljes megsemmisüléséhez vezetett. Ja, ez egyébként teljesen az én soram, de akkor is. Érdemes megjegyezni, hogy ez az egész probléma valószínűleg nem történt volna meg a végleges sorozatgyártott egységben, a Szovol ugyanis lecserélte azóta ezt az egyszerű kifogyásérzékelőt egy fejlettebb filament mozgásérzékelő és motoros továbbító rendszerre. De vissza a tragédiához, megfelelő gubanc,
vagy kifogyás érzékelés nélkül az erős extruder csak húzta és darálta tovább annak a beszorult filamentnek a másik végét, végül ez teljesen eldugította a hatendet. Szétszettem, hogy utána járjak, de a fúvóka szára valahogy összefort a hővezető blokk részbélésével a hideg zónában. Amikor megpróbáltam eltávolítani a filament darabot, a fúvóka szára kijött vele együtt a hővezető blokkból. Az igazi probléma azzal indult, hogy megpróbáltam visszadugni ezt a fúvóka szárat a hővezető blokkba. Még mindig nem vagyok teljesen biztos benne, hogy hogyan kell ezt szakszerűen csinálni, akárhogy melegítettem, vagy hűtöttem a két alkatrészt, remélve, hogy a hőtágulás majd csodát tesz. Egyszerűen félig beszorult. Nem tudtam tovább tolni, és már kihúzni sem. Végül ahhoz folyamodtam, hogy levágtam az új Dremel gépemmel, és kifúrtam a rész bélést, de addigra már az egész úgyis kuka volt. Az SV08 Max minden további tesztelése ezzel satút nyomott. De csak egy pillanatra. Aztán hirtelen megvilágosodtam. A Sovol Zero-ban levő hatent ugyanilyen. Szóval miután felrobbantottam az SV8-amat a hátsó hűtőjéért, most ideiglenesen nyugdíjba kell küldenem a Zero-t is, legalábbis amíg meg nem érkeznek a cserecuccok a Sovoltól. Na most, ez a Zero-ból származó csere hatent részfúvókával érkezett, amit nem cseréltem ki az eredeti edzett acélra. Ez egy érdekes lehetőséget ad nekünk, hogy összehasonlítjuk a nyomtatási eredményeket a különböző fúvókaanyagok között, bár mindkettő továbbra is 0,4-es. A Cheyenne filamenttel nem csak fényesebb nyomtatási felületet kaptunk a részfúvókával, ami várható is a jobb hővezető képessége miatt, ami kissé magasabb effektív filament hőmérsékletet eredményez, de elkezdtem hangsúlyosabb, függőleges finom hibákat, VFA-kat is látni. És ezt nehezebb megmagyarázni, mivel csak magát a hatendet cseréltem, megtartva az eredeti fűtőelemeket, és még az extruder ventilátort is, és természetesen nem nyúltam a szívfeszítésekhez, vagy bármihez, ami a mozgásrendszerhez kapcsolódik. Figyeljétek meg, mennyivel simább volt a felület azon az utolsó fűrészen, amit az eredeti hatenddel nyomtattam. Még mindig keressük ennek az okait, ami kényelmesen átvezet minket a következő nyomatainkhoz, nevezetesen ehhez a hordozható székmodellhez, amit Levi talált a MakerWorld-en, e-mail design tervezésében. Az extra erősség és rugalmasság érdekében úgy döntöttünk, hogy ezt PETG-ből nyomtatjuk ki, kezdve a kisebb zöld színű elemekkel. Csak jócskán az első nyomtatási próbálkozás közben vettük észre az alul extrudálást ezzel a zöld PETG-vel. A probléma ugyanaz, mint a gyári PLA profiloknál is volt, elégtelen filament hőmérséklet, még a részfúvókával is. Hogy spóroljunk a filamenttel, amíg rájövünk a dolgokra, kizártuk az összes tárgyat egy kivételével, majd amíg az egy darab tovább nyomtatódott, fokozatosan emeltük a fúvóka hőmérsékletét 245 fokról, amint elértük a 260 fokot, a tesztdarab rétegei sokkal jobban kezdtek már kinézni. Szóval az újranyomtatáshoz már az elejétől fogva 260 fokot használtunk. Az asztal hőmérsékletét is megemeltük a Sicer profilban egy PETG-hez szokásosabb 75 fokra. Az asztalfűtés az előbb módosított Clipper beállításokkal tökéletesen kezelte ezt, és az új AliExpress-es hőkameránk is tanúsította a szép, egyenletes fűtést az egész asztalfelületen. Hogy biztosítsuk a PETG szárazságát, különösen mivel az hidrofilep, használtuk az Edgepulnis Sandu filament szállítónkat. Miután elvégeztük a gyors hőmérséklet hangolást a zöld PETG-vel, futottunk egy rendes hőmérsékleti toronykesztet a fehér PETG-vel, amit következőnek terveztünk használni. Azután, mielőtt kinyomtattuk volna a főattrakciót, a fekete tok és ülés kombinációját, futtattunk egy áramlási sebességkalibrációs tesztet is. Ha segítségre van szükségetek ezekkel a filament hangolási tesztekkel kapcsolatban, ajánlom ezt a korábbi videónkat a témában. Az áramlási sebességteszt végül rámutatott a fennmaradó problémák fő okára. A Sovol alapértelmezett maximális torfogat árama 21 köbmilliméter per másodperc, egyszerűen túl magas volt a PETG-hez.
Egy észszerűbb 14-re csökkentve végre megoldódott az extrudálási egyenletlenség, az utolsó alkatrész, a fekete tok sokkal egyenletesebben extrudálódott. Azonban még mindig nem vagyunk teljesen elégedettek a felületi minőséggel. Valami határozottan megváltozott a haten cseréje után, és a nyomozás folytatódik. Ez egy praktikus kis sámli. Az alul extrudált lábaknak semmi gondja nem volt Levi súlyának megtartásával, de később, amikor én próbáltam ki, az egyik fehér láb eltört, de újra nyomtattam a frissített áramlási sebességekkel, és most már sokkal erősebb. Persze az az első mandalori sisak túl nagy volt Levinek, szóval újra beszkenneltük a fejét, most sokkal rövidebb a haja, mint tavaly nyáron, amikor eredetileg 3D szkenneltük. Ha érdekelnek a tapasztalataink az emberek 3D szkennelésével kapcsolatban, nézzétek meg ezt a Creality Ferret Pro-ról szóló videónkat. Mindenesetre a sisak Levi számára kicsinyített újranyomtatása újabb jó lehetőséget adott, hogy összehasonlítsuk a két különböző haten nyomtatási eredményeit. Ez a második sisakhoz 0,25 mm-es rétegmagasságot használtunk az előző 0,2-es helyett, és a kissé csökkentett összméret is segített gyorsítani a nyomtatást. Ezúttal szerencsére nem voltak további malőrök, ez 5 órás, teljesen sikeres projekt során. Tekintettel a nyomtató által mutatott kivételes képességekre, különösen a nagy tárgyak esetében, megnyílt a lehetőség egy teljes Mandalorian jelmez elkészítésére. Izgatottan vágunk majd bele ebbe, kövessetek bennünket a fejleményekért. Mielőtt rátérnénk az abszolút kedvenc fejlesztésünkre ezen az SV8 Maxon, fogjuk össze gyorsan. Szóval íme egy cenzurálatlan betekintés az utazásunkba ezzel a béta egységgel. Mindez azért, hogy a végleges sorozatgyártott modell a lehető legmegbízhatóbb legyen mindenki számára. Na most, ha már a sorozatgyártott modellről beszélünk, ma indultak az előrendelések. Ha gyors vagy, talán még elcsípheted ezt a nyomtatót egy hihetetlen early bird áron, mindössze $999, még a $1299 induló árán is úgy gondoljuk bőven megéri egyedi képességei miatt, mint például az a hatalmas nyomtatási térfogat, amit bemutattunk. A szóval egy új értékesítési technikával kísérletezik a Kickstarter platform használatával. Szóval, ha érdekel az előrendelés, kérlek használd a videó leírásában található frissített linkjeinket. Ez egy remek módja annak, hogy a legjobb early bird vagy super early bird áron juss hozzá a nyomtatóhoz, és egyben a csatornánknak is ad egy kis jutalékot, neked pedig semmibe sem kerül pluszba, ami igazán segít nekünk abban, hogy folytassuk ezeket a videókat. Számíthattok a következő videóra a frissítő csomagról, amit a Sovoktól kapunk hamarosan. Tervben van még egy videó a hűtőventilátorok elcsendesítéséről, amint azok az alkatrészek megérkeznek, és még nem ment el teljesen a kedvünk attól sem, hogy megpróbáljuk telepíteni a Coprintet erre a szörnyetegre, szóval az is megtörténhet még. Rendben, szóval mindezek után mi is az? Mi az az egyetlen funkció, ami gyorsan a kedvenc fejlesztésünké vált ezen az SV8 Maxon, legfőképp az eredeti SV8-hoz képest. Remélem néhányan már rá is jöttetek közbe. Számunkra kétségtelenül ez az új asztal. Míg nekünk személy szerint sosem volt komoly problémánk az eredeti SV8 asztalával, tudjuk, hogy néhányatoknak ez igazi fejfájást okozhatott. Nos, szóval egyértelműen figyel, ez az új kiváló minőségű 8 mm vastag, szuper sík és hihetetlenül masszív, gyorsan fűtő asztal, kombinálva a hatékony automatikus szintezéssel, maga volt az álom az első réteg tapadása és konzisztenciája szempontjából, még ezeken a nagyméretű nyomatokon is. Egyszerűen sokkal megbízhatóbbá és élvezetesebbé teszi egy ekkora méretű nyomtató használatát. Ha eddig nem néztétek, a következő legyen az SV8 Max kicsomagoló és összeszerelő videónk, itt, vagy nézzétek meg a többi 3D nyomtatási kalandunkat ebben a lejátszási listában. Akárhogy is, gyerünk nyomtassunk 3D-ben, vagyis GoPrint 3D. Nagyon köszönöm, hogy végignéztétek egy újabb Gergo Print 3D videót egészen a végéig, jó szórakozást és jó nyomtatást!